Jó napot kívánok! Én itt a honlapjukon olvasom, hogy ingatlan befektetések között tudnak nekem ajánlani bebukott hiteles ingatlanokat, még árverés előtt. Így van. Ennek mi lenne a módja? Hát annak azon a módja, hogy azon egyszerű, hogyha küldje nekünk egy e-mailt, hogy legyen az e-mail címe, telefonszáma, meg neve, és akkor meg tudjuk adni az ingatlanos kollégának, és akkor föl fogja keresni ön, telefonon vagy e-mailen, szövetően kapcsolatot, és megbeszélik a részleteket. Tehát akkor most még így pontos helyszíneket, lakásokat nem tud mondani? Hát én most egy telefonon is nem fogok felsorolni, egyet sem. Ennek megvan a módja, megvan a folyamata, szerződést kell kötni, és gyakorlatilag utána folyamatosan megkapja a listákat, amiből vásárolhat. Ön gyakorlatilag közvetlenül banktól fog vásárolni. Ja, értem, tehát önök csak ilyen közvetítőként vannak a képben, mert nekem nem mindegy, hogy kivel szerződök. Ön a banktól fog vásárolni. Mi vagyunk leszerződve a bankkal, hogy közvetlenül az első körben kapjuk meg a listákat. Ugye nagyon sok ilyen ingatlan van, ami ugye bebukás előtt áll. Olyanok is vannak, amik már végrehajtás alatt vannak, valami lakott, valami lakatlan ingatlan, titkosítésben szintén tudunk segíteni. Az hogyan működne egyébként? Arra van egy külön tím, aki egy ügyvédi csoport, aki ezzel foglalkozik. Na most az az ingatlan, amelyet laknak, azt gondolom akkor olcsóbb is. Hogyne. Azok vannak ilyen 50, 55, valamikor 45, valamikor 60, ilyen százalékon. Amit laknak még? Igen. 45-50 napon belül mindenképpen ki lehet lakoltatni. És mi van abban az esetben, hogyha nem tudják kilakoltatni mégsem? Akkor én visszakapom a pénzt? Igazából ilyen nincs. A tulajdonjogot ön megszerzi. És van erre egy megfelelő jogi formula, hogy hogyan tudja ön ezt kilakoltatni. Ezt hadd nem magyarázzam el most. És hogy ezek az ingatlanok nem kerülnek árverésre? Azért, mert az árverezésnél sokkal macerásabb. Ez azért egy hosszabb folyamat. Itt még az árverezés előtt vagyunk. Arról van szó, hogy a banknál folyamatosan dőlnek be ingatlanok. A banknak az a jó, hogyha nem az egyesével elkezd elverezni ingatlanokat, hanem az a jó, hogyha azt mondja, hogy megállapodik pár céggel, van egy lista, van mondjuk 500-600 millió ingatlan. Oda megyünk, és elhozunk abból 400 millió ingatlan, és ki van pucolva. Ki van pucolva a lista kész. És akkor neki megmarad 3-4 ingatlan, ami abszolút nem kell senkinek, azokat meg elverezi. És akkor önök a jutalékot mire veszik föl, ha nekem amúgy is a bankkal kell szerződnöm? Ön közvetlenül nem lehet oda. Ez így nem megy. Van az egy bank 100 millió alattnál szóval van, aki 30 milliónál húzza meg a határ. Ők 30 milliót kell vásárolni, ahhoz, hogy egyáltalán oda vihessük a bankba az ügyfelet. Az alatt nem is áll szóba. Tehát most azt, hogy vesz 5 millió ingatlan, hát azt már nagyjából el lehet felejteni. Értem, tehát csak benfentes körök. Pontosan. Tulajdonképpen, hogyha ezt így kimondja, akkor igen. Tulajdonképpen igen. Az, hogy egyesével vásárol, azon akkor lehet, amikor az elverezések kell a ingatlanoknál, ön beállhat a sorba, és akkor elverezheti az ingatlanokat, ami a kutyának nem kellett. 3-4 ilyen nagyobb kör van, akik úgymond kicsemegérzik azt az ingatlanot, amire tulajdonképpen van fantázia, azok mind eltűnnek. Azokat mi szépen kiveszegetjük. Ami már nekünk se kell, visszamegy a banknak, az kell az elverezés is, akkor azon lehet keresni, hogy 10%. Nagyjából milyen bankokról van szó? Tehát, hogy kikkel kerülhetek én szerződéses viszonyba? Hát gyakorlatilag szinte az összes magyar bankkal. Van olyan bank, amelyikkel nem? Hát, erre most hogy nem mondjak választ. KNH-s lehetőség van? Ilyenek is vannak, igen. Egyébként az önök cégét így próbáltam megnézni, hogy hol vannak, de a cégnyilvántartásban nem találtam meg. Nem lehet is van tradinget? Igen. Delaware-ben van bejegyezve. Delaware államban? Igen. Értem, és a tulajdonosról mit lehet tudni, mert én csak a magyar cégnyilvántartásban próbáltam, de ott nem. A cégnyilvántartásban magyar cégeket keresse. Mi nem magyar cég vagyunk. A Petri Global Tradinggel önnek semmilyen kapcsolata nem lesz. De hát önök közvetítő cég. Az egy dolog. Attól függetlenül én velem még szerződésre fogom kötni. Nekünk van egy kapcsolatunk a bankba. Az egy ügyvéd. Ott dolgozik, az ő kezén keresztül jönnek ki az információk. Őnek ki van egy cége, ővele fog ön szerződést kötni. Mi ezzel az emberrel vagyunk kapcsolatban. Igazából a Petri Global Tradingnek szerződése ezzel az ügyvéddel, illetve a cégével van.